Sziasztok srácok, üdvözlöm a mai videóban. Bocsi, hogy egy ideig nem volt a videó. Egyrészt azért, mert hogy beteg lettem, meg hogy a Burguru and Free Room-ot elvette valahogy a játék. Nem tudom, hogy valahogy elszpannolt. De átestem rajta, szerzek majd jobbakat. És a tegnapi Taco eventen, Tuesday-en ott voltam, és szereztem sok Lucky blokkot, és ezeket ma ki fogjuk nyitogatni, és még hozzá meg is szereztem a Chicletera Noetérát, a NGT Noet. Hát igen, és meg mindig beteg vagyok, srácok, szóval igen. Ezért most ezen a videón hozzátok össze a 2 lájkot. Bízom bennetek, össze fogjuk hozni. Meg itt is vannak brainrotok, vagy lucky blokkok. Tegnapi eventen szereztem egy láva Naghi, vagy hogy kell kiejteni ezt. Ezt a Gifted Speederit itt, ja. És meg itt vannak Lucky blokkok. Na vágjunk is bele. Na akkor srácok, először is itt föntről fogjuk kezdeni. A Los Taco Lucky Blocks-szal. És ne jegyetek meg, ez a mellettem lévő bázis, ez a enyém, úgy szint a kisakkom. Szóval vágjunk is bele. Nézzük az elsőt. És amúgy ma az a kihívás, hogy 50 millió felett jöjjenek brainrotok, hogy összesen. Hát, Los Chihuahuinis. Ez rossz. Jöhet a következő Los Lucky Blocks. Ezt kisúly powerre nyomtam meg, és egy Los Cucarachas, ami 1,5 millió persze. Hát ugye itt vannak a Festival Lucky blokkok, akik nem tudják, ez most szombaton jött be, múlt hét szombaton, és ebből szereztem sokat, de azokat mind kinyitottam. Hát igen. Nézzük. Léci. Legjobba. Ez mi? Ezt még nem nyitottam ki soha. Triplito Trelelitos. Hát, oksi. Nem termel sokat. Jöjjön a Festival Lucky Block. Orpowerrel megnyomom. Na, nem tudom megnyomni. Na most. És... Hát ez... Szutyok. Adja be azt a... Rénszarvast, vagy... A Rudolfot be kell adni. És bocsi srácok, hogy ilyen a hangom, mert nagyon meg vagyok fázva. Vaja. Léci. Los Burritos. Los Gatatitos. 2,8 millió. Hát, majd a végén összeszámolom, és majd mondom, hogy mennyi a eredmény. Los Burritos. Majdnem Los Burritos. Nem az lett. Hát elérkeztünk a második szinthez, már ugye föntről kezdtük. Alul lesznek a legjobbak. 5 trétes. Az nagyon jó lesz. Meg egy Rainbow Festival Lucky Block. És egy Chihuahuini Taco Nini.
Hát nem jó. Nekünk nem kell ez. Vamos, vamos, vamos. Nekem srácok előbb kezdődött a téli szünet, szóval hát nem is olyan jó, mert betegen kezdem téli szünetet, de kibírom. Nézzük. Körülbelül a videót egy ilyen 10 percesre akarom. Majd meglátjuk, mennyi ez. Nézzük ezt a... melyik legyen, ez a Fastway Lucky Block, ez a radioaktívos Fastway Lucky Block. Jöjjön 100 millió feletti. Hát a levesbe. Ez a radioaktív Los Taco Lucky Blocks, amin 2 trét van, egy bombardíros és egy takós. Szórakozol velem? Hát, már 50 milliót kell összegyűjteni. 3 trétes, ez jó lehet. És... fú, de... nem lesz meg. Jó, mondjuk még van ott 4 darab a másik bázisban. Ezt a végén fogjuk kinyitni. És sorsolni fogok majd ezt ki fogom sorsolni majd köztetek ezt a Chicleteira Noeiteirát. Lehet, hogy nem helyesen ejtem ki, de nem baj. Csak azok között, akik most ezt a videót belájkolják, és fel vannak iratkozva, és írják azt kommentbe, hogy kész. Azok közt fogom kisorsolni ezt a Noeiteirát. Közben jön valami itt, vagy nem, semmi. Mit nyissunk először? Edspec KMS. Beszélni se tudok, mert annyira rossz, hogy meg vagyok betegedve. Hát igen. Szemi? Elmegyek hozzád, és leszpónoltatok magamnak egy karamell madundugot. És ezekben a Los Taco meg a Taco Lucky Blocksba nem lehet bízni. Ezekben nem. És nézzük a Admin Lucky Blockot. Itt egy 5 mutációs Diamond, ez majd a végén lesz kinyitva. Na ne. Még egy Los Lucky Blocks. Milyen power-rel nyissam? Nyitom lábúj power-rel. Ezt most nem látjátok, de higgyétek el nekem. És nézzük. Ez a legszarabb, mi? Tum szítos, mi? Nem baj. Jön ez a Taco Lucky Blocks. És... ez mi? De... mennyit termel? Nézzük meg. Nem látom a takótól. Nem látom. Na mindegy. Nézzük ezt a Fastway Lucky blokkot. Ezt most simán nyitottam.
Doppergés. Egy millió, hát eddig nem úgy sikerül, ahogy én terveztem. Nem baj. Remélem, hogy meg lesz azért a 50 millió. Ez a pakramamat, nem? Vagy milyen pakram? De pakramamat. Istenem. Mondjuk ez is valamennyit azért termel. Azért valamennyit termel, szerintem eddig a legjobb. Jöjjön a Rainbow-s Festival blokk, és ezt orral nyitottam megint ki, és közben forgok a székemmel. Ti már látjátok, én nem nézek még oda, és 3, 2, 1. És jó, 8,7 millió. 8,7 millió. Ez jó. Na ebben, ha kijön az a alapból 140 millió per szekes rénszarvasocska, na az milyen? Pakramamat nem hiszem el. Én ezt nem hiszem el. 5,6. Hát de... Bro, srácok. Oh my god. Na most eladogatom gyors azokat, amik nem kellenek, ilyen 200k-sokat, és mindjárt visszatérek. Na srácok, itt is lennék, és mehet a bontogatás, a fesztivál blokkokat bontogathatjuk is, és egy Kevin De Bruyne. 2 ugyanaz. Reméljük, hogy meg lesz a végén a 50 millió. Kevin De Bruyne. Hey. 1,3. Hát. És srácok, itt maradt egy Los Taco Lucky Blocks az előző nyitogatásból. Azt is most ki fogjuk nyitni. De először nézzük a Festival Lucky blokkot. És egy pakramamát már nézzük. Ez is egy pakramamat lesz. Ja, már nem hiszem el. Los Taco Lucky Blocks, légy, adj be egy 10 millió per szekeset, azt megelégszik abból. Csúvom, én... És ez mennyit termelhet? Mennyit termelhet? Ez a Chihuahuini. Mennyit termel? Nem látom. Nem látom, srácok. $840k. 840k termel, hát nem a világ legjobbja, de ez sikerült most a legjobbat nyitni. Hát, mindjárt visszatérek, kiszámolom gyorsan az eredményt.
Na srácok, kiszámoltam, és a végső eredmény 41.215.000. Szóval, ha még hozzáadjuk ezt a rendi tralalát, akkor sincs meg. Ezzel srácok, most ezt a Csikleteira Noeiteirát fogom kisorsolni, meg azt a 18 millió per szekes Nakit, vagy hogy kell kiejteni. Na, sziasztok!